Sziasztok, én Lakatos Péter vagyok, és ez egy picit ilyen kihelyezett, nevezzük, hogy kortalmú podcast. Azért, mert kaptam egy nagyon kedves meghívót, és szerintem az ügy az nagyon klassz. Amint látjátok, egy bemutató teremben vagyunk, ami egy perc alatt edzőteremmé tud változni igazából. Próbáljuk nem reklámízűvé tenni az egészet, mert az ügy ennél sokkal komolyabb szerintem. Kérlek szépen, hogy akkor mutasd meg az eszközt, meg először magad is egy pár szót magadról beszéljél, Attila, hogy kicsit megismerjék, hogy ez az egész hogy kezdődött meg, te hogyan kapcsolódsz, akár a fitnesshez, vagy az erőhöz. Sziasztok, én Lichtenberger Attila vagyok, és ezt a Speediance márkát mi 25 tavaszán kezdtük forgalmazni Magyarországon, és engem, mint korábbi versenysportolót mindig is izgatott, hogy hogyan tudnék otthon is egy kicsit edzeni olyankor, amikor vagy az időjárás nem engedi, hogy kültérre menjünk, vagy pedig az én általam kedvelt hobbisportokat kiegészítve törzsizmokat, korizmokat tudnék erősíteni. És egy ilyen volt egy 4-5 évvel ezelőtt, amikor nekem megváltás volt a hagyományos szalagos szobakerékpárok helyett, amikor megjelentek ezek az elektromágneses vezérlési biciklik, és az online térben tudtam versenyezni mások ellen, és ezek annyira finoman működnek, hogy még a szélárnyékot is érzed, amikor beállsz valaki mögé, és innentől kezdve ez a játék, amit nem joystickkal játszunk, hanem ott tényleg melózni is kell, ez így teljesen átfordult, és az eddigi nagyon hosszú, unalmasnak tűnő biciklizésekben teljesen Tour de France-os csapatok által megírt edzésterveken izzadva, ilyen 1 órás tekerések az ilyen 15-20 percnek tűntek, és pár hét után már érezhető volt a pályán is ennek az eredménye. És ez billentett át engem a tavalyi évben abba az irányba, hogy valami hasonlót kerestem, izomfejlesztés, erőfejlesztés alatt, és akkor találtam rá erre a Speediance Gym Monster edzőgépre. Mindenkinek mások a prioritásai, nekem az volt az egyik, hogy szerettem volna, hogyha az otthonomat nem rakom tele végtelen számú súlyzóval, meg különböző eszközökkel, és ennél a gépnél az nekem egy nagyon nagy előnyt jelentett, hogy 3,5 kilótól 100 kilóig állíthatóak a terhelései, de mégis egy elegáns megjelenésű. És a másik, ami nekem ebben a szempontból szintén egy fontos volt, hogy ő az egész az egy ritmus diktál, és én, aki magammal szemben nem vagyok annyira kemény, vagy nem tudok mindig annyira kemény lenni, mint amire szükséges lenne, így kevésbé szakadtak félbe az edzéseim. Hát ez egy picit új világ, mi úgy hívjuk, hogy digitális súlyok világa. Ezt először meg kell érezni, meg kell tesztelni, hogy kinek mennyire komfortos, de szerencsére az elmúlt időszak azt mutatja, hogy mindenkiben egy új lámpát kapcsolt fel, és azok az előnyök, amikkel ez jár, ez nagyon sokaknak tetszik. Én általában úgy vagyok az edzéssel, hogy tehát egy nagyon szélsőséges dolgot fogok mondani. Az egyik irányból én vagyok az, aki elképesztően szereti azt, amikor a lehető legprimitívebb, egyszerűbb, ezt most úgy értem, edzést végzünk. Tehát én vagyok az, aki egy gumikötéllel, meg egy street gymmel tökéletesen el van. Ha meg eszköz, akkor 2-vel, és én vagyok az a fanatikus barátaimmal együtt, aki mondjuk el is nevezi a belleket, tudod? Tehát ez a teljes elmebaj, hogy már neve van a belleknek. De van a másik része, ami bevallom őszintén az elmúlt években lett inkább egyfajta szenvedély, ehhez hozzájárult nyilván a kacu is, hogy megkeresni azokat a technológiákat, amivel azok is tudjanak edzeni, akik nem annyira őrültek, mint én magam. Mert az elején az ember ilyenkor ilyen kivagyiságból, milyen képpel, meg nem, hagyjuk már ezeket, hát én kint vagyok a hidegben, dacolok az elemekkel, tudod, zúg a jég, de én akkor is húzóckodom. De azért az is marha kényelmes, lehet, hogy azért, mert most már itt 55-56 környékén vagyok, amikor az ember úgy otthon egy kicsit azt mondja, hogy ne, akkor most is leedzek, és akkor jól esik mondjuk akár az is, hogy gépekkel edzek. Neked ez hogy néz ki? Mert te is olyan sportot is űztél, ami azért inkább kinti. Igen. De mindig szabad vagy majdnem mindig, igaz, volt futszálozás, az teremfoci, de alapvetően kinti,
És teljesen egyetértek azzal, amit mondasz. Nekem is vannak nagyon szélsőséges időszakok, amikor keresem az embereket, és jó érzés lemenni egy terembe, és sokak között motivál az, hogy mások is csinálják és edzenek. De vannak olyan napok, és sajnos talán vagy szerencsé egyre több olyan, amikor este hazamegyek, és őszintén szólva már nem kívánok senkivel találkozni, beszélgetni, akkor becsukom az ajtót, és akkor magamba szeretnék akár edzeni, vagy dolgozni, és ebben mindenkinek meg kell találnia az egyensúlyt a kettő között, de valóban, és nekem is teljesen hasonlóak, tehát én nagyon szeretem a modern technikát, de nagyon szeretem a retrót is mellette, úgyhogy például most, amikor a kandallóhoz a fát például föl kellett hasítani, akkor egy ideig törtem a fejemet, a hasítógépet vegyek, és akkor mennyivel egyszerűbb, de aztán beleálltam, és akkor 1 méter fát az ember, ha felvág, akkor azzal úgy megvan egy pár napra edzést szempontjából. Igen, ez nekem annyira extrém tud lenni, hogy van egy edzőterem a szüleimtől egy picit, én Szentendrén nőttem fel, és ott van a patakparton egy olyan edzőterem, hát aki Szentendrén az ezt tudni fogja, mert már biztos majd ír be a kommentben, de ugye ott a mai napig nincs fűtés, nyitva az ablakok, és profin összeheggezted, de hát saját eszközök vannak ott, és azért mindig találok arra valahogy okot meg indokot, hogy oda is elmenjek edzeni, és ha éppen ez -8 fokban van, akkor bent sincsen több, mint -2 valószínűleg. Szóval elég kemény, hát akik ott lent edzenek általában összenéznek, hogy ez na megint egy bolond. De persze a másik oldalon meg milyen jó az, amikor az ember tud edzeni, akár olyan eszközökön is, mert hogy rajtam is olyan óra van, ami azért millió dolgot mér, meg tök jó a dolgok visszajeleznek, ugye ezt a gamifikációnak hívjuk, amikor visszakapsz adatokat. Ugye mondtad, hogy milyen jót versenyezni másokkal. Egyfajta flow élmény alakul ki, és sokkal többet elviselsz, mint amennyit ugye előre elhatároztál volna, ugye? Abszolút, tehát nem egyszer előfordult, hogy hazamentem, egy kicsit úgy rá is kellett vennem magam, hogy fölüljek mondjuk a biciklire, de utána beleestem egy ilyen versenybe, akkor utána lett egy szűk 6-os csoport, és aztán ott az ember már dacból sem engedi el, hogy na nehogy már ő megverjen engem, és az otthoni versenybiciklizésnek van egy olyan előnye, hogy nem kanyarodik az út, nincsenek kátyúk, nem fog elütni egy kamion, és ott aztán tényleg addig lehet nyomni már lógófejjel is, ami kifér a csövön. Megvan ez az oldala, de megvan az oldala is, hogy vannak olyan napok, amikor akár munka miatt mondjuk nincs idő egy teljes edzést elvégezni, és mondjuk van egy rövid negyed órám vagy 20 percem, egy kicsit korábban ébredek, és akkor vannak olyan rövid programok is például ezen a gépen, amivel van egy jó érzése az embernek, olyan tónusba tartja, de az még nem egy teljes edzés, de még sincs az, hogy kimarad 2 nap mondjuk, és érzi, hogy elkezd egy kicsit úgy leereszteni. És ezeket a dolgokra egy negyed óra, 20 percért biztos, hogy nem mennék be egy edzőterembe, odautazni, átöltözni, fürdeni vissza, tehát ez otthon sokkal kényelmesebb. De én azt gondolom, hogy mind a 2 technológiánál azt kell észrevennünk, hogy az elmúlt években nagyon nagy mértékben felgyorsultak a technikai eszközöknek a fejlesztései, és olyan újdonságok jelennek meg, amik nem túl nagy szavakat használva, de forradalmiak. És ezek az eszközöket meg kell ismerni, kipróbálni, és akkor nagyon sokat tud az ember előrelépni. Én, aki most már közel 20 éve voltam versenysportoló, hát egy picit ilyen síró szemmel nézem, hogy ma milyen lehetőségek vannak ahhoz képest, és mit lehetett volna akkor elérni a mai technikában. Ahogy én ezt látom, ez általában a következőképpen néz ki, hogyha valaki saját testsúlyost vagy valamilyen eszközös edzéssel kezd, ami szerintem az egyik nagyon jó belépési pont, akkor edzőként azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon jó mozgással kell, hogy rendelkezzen. Tehát, mert hogy magas a rizikó. Tehát abban a pillanatban belekezd, akkor ha nem jól mozog, akkor tök jó, hogy just do it, tehát hogy csinálja, de hát ahogy csinálja, az önmagában talán veszélyes is lehet, tehát magas a rizikó. Ha valaki, és azért szoktam én is mondani, hogy ha valaki úgy kezdi el az edzést, hogy nem biztos abban, hogy a gyakorlatokat hogy kell végezni. Nem biztos abban, hogy az ő teste alkalmas-e még az ilyen típusú edzésre, erre a kettlebell tökéletesen alkalmas példa,
akkor teljesen rendben van, hogy a mozgás élményét először megkapja bármilyen géptől, ott kap egy rendszerességet, vagy rendszeresen elkezd edzeni végre, mert korábban nem ezt csinált. És aztán később, ha majd kitekintget a funkcionális edzés világába, az nagyon jó lesz, csak van már végre egy erő és fittségi alapja. Tehát én általában itt látom az eszközös, tehát a technológiának a nagyon nagy szerepét, meg azt, hogy egy csomó dolgot mérhetővé tesz. Te ezt hogy látod? Én abban szinte teljesen egyetértek benne. Én azt látom a gyakorlatban, hogy alapvetően két típusú emberre jön el hozzánk, és ismerkedik meg a géppel. Az egyik az, akinek semmilyen múltja és tapasztalata nincsen, viszont eljutott arra a pontra, hogy életmódot szeretne váltani, és valahol szeretne elindulni. És ő bennük még ez a kérdés nem is fogalmazódik meg, hogy helyesen csinálom-e a gyakorlatot, csak hogy egyáltalán valamit elkezdjen. És ő nekik abban tud nagyon sokat segíteni ez a fajta technológia, hogy megméri, ez a gép nem csak terhelést tett, hanem vissza is méri azt, hogy a felhasználó milyen dinamikával mozgatja, és ebből javasol neki súlyokat, aminek köszönhetően nem lesz túl sok, de nem lesz túl kevés. Ez ugye egy hagyományos súlyok esetében mindig egy probléma, hogy bármilyen eszközt, akár kettlebelt vagy bármi mást választ valaki, akkor elmegyek és hány kilósat vegyek. És amit megveszem, azt az adott feladatok, milyen feladatot tudok csinálni, és az a feladathoz sok lesz. Mert ugyanannak az embernek az egyik sok lesz, a másik kevés lesz, az egyik feladathoz sok, a másikhoz kevés. Itt viszont ez a gép felméri az embernek az izomcsoportjainak az állapotát, és ezért meg tudja mondani, hogy ez a közel 800 gyakorlatot, azt milyen súlyokkal kell végeznie, és ez ad neki egy biztonságot, hogy a sérülés veszélye sokkal kisebb tud lenni. És ugyanide mondom azt a részét is, hogy a monitoron folyamatosan egy személyi edző csinálja vele a gyakorlatot, tehát ő látja, hogy hogy kell körülbelül végrehajtani. És itt jön az a különbség, hogyha egy teljesen kezdő elkezd ezen dolgozni, akkor az ad neki egy kis önbizalmat, hogy látja, hogy mit kell végezni, segít neki a súlyok választásában, stb. Viszont akinek meg tapasztalata van, ő viszont tudja, hogy mit kell látni a videón, és tudja, hogy mit kell nézni az edzőnél, hogy a könyökét oda teszi a test mellé, vagy nem. Ebben nem fog belesérülni, hanem rakja oda, csak a gyakorlat nem lesz annyira hatékony, mint hogyha szabályosan végezni. És ebben a kérdésben látom azt, hogy vannak, akik rutinnal rendelkeznek, és ők más kérdéseket is tesznek fel, és vannak azok, akik pedig szeretnének egy kis önbizalmat összegyűjteni, mielőtt lemernek menni mondjuk egy szakemberhez, és azt merik mondani, hogy akkor szeretnék elkezdeni edzeni. Én általában azt látom, hogyha mondjuk elmegyek egy hotelbe, és ott van egy hotel edzőterem, akkor egy ilyen, hát muszáj volt edzőtermet csinálni, elképzelést látok ott nagyjából. Tehát odaraknak egy-két kettlebelt, mert az olyan funkcionális, ember nem használja, sosem láttam még embert, aki használja. Mi, akik bellezünk, azért nem, mert hát 8 kilónál vége a történetnek. Ott van néhány kézishúzó, az teljesen világos, hasazni az kell, tehát akkor egy olyan haspad, és nagyjából itt kezd véget érni a történet, de a múltkor voltam egy hotelben, és lenéztem az edzőterembe, és akkor láttam, hogy pont volt a általatok forgalmazott eszköz, és meg is lepődtem. Ez tipikus egyébként, hogy inkább hotelek keresnek meg benneteket? Nem, a legnagyobb ügyfélkör az egyértelműen a magánszemélyek, de a hoteleknél ez azért érdekes kérdés, és most több hoteltől is kaptunk úgy megkeresést, akik bármilyen pályázati úton szeretnék ezt beszerezni, hogy ennek köszönhetően nagyon le tudják redukálni az edzőteremnek akár a méretét is, és akkor mondjuk egy több száz négyzetméteres edzőtermet, ha lefeleznek, akkor tud belőle lenni egy plusz tárgyaló, vagy egy plusz szoba, de funkcionálisan még talán többet is tudnak adni. Én is nem régen voltam egy ilyen edzőteremben, az egyik üzleti út kapcsán, és nagyon érdekes élmény volt, hogy amikor lementem, akkor én már elfelejtettem, hogy melyik gyakorlatot hány kilóval szoktam csinálni, mert ugye a gép azt megmondja nekem, és oda mentem, és akkor mindig így elkezdtem gondolkodni, hogy na vajon mennyi lehetett. Kicsit olyan érzés volt, mint a telefonnal, hogy régen tudta az ember a telefonszámokat fejből, manapságban már csak a nevet megnyomja, aztán azt se tudja, hogy mögötte milyen számot tárcsáz. Egy picit ez az érzés jön vissza,
De valóban, Cala, akár az hotelekről beszélünk, a nagyoknál azért már helyet tudnak spórolni, a kisebbeknél pedig azért lehet érdekes, mert ott pedig, ha nem volt eddig edzőterem, akkor egy 20 négyzetméteres szobából is tudnak, és ezáltal a kisebb szállodának lesz egy plusz szolgáltatása. És ha valakinek egy üzleti út során fontos, hogy le tudjon menni, mert nem szeretne egy hétig kiesni az edzésből, akkor lehet ez egy döntési szempont, hogy melyik szállodát választja. Az előbb azt mondtad, hogy főleg magánszemélyek érdeklődnek. Hát nyilván, aki majd látja ezt a videót, az valószínűleg ellátogat a honlapra, ránéz arra, hogy mennyibe kerül, és akkor azt mondja, hogy ugó, hát na de ez hogyan? És tehát ez most az egyik, amit mondtál, hogy magánszemélyek, az azt jelenti, hogy megveszi otthonra, vagy inkább arról beszélünk, hogy mondjuk úgy magánszemély, hogy van egy kis privát edző stúdiója, és így veszi meg, és gyakorlatilag ezzel egy olyan ügyfélkört is elér, akik szeretik az új technológiai újításokat, és gyakorlatilag bizonyos módon automatizáltan is képesek edzéseket vezetni. Szóval, hogy ezt hogy képzeljem el? Hát van a teljesen magánszemély, aki otthonra veszi, és akkor otthoni edzést szeretne végezni, és akár egy 9 négyzetméteres kis félszobában is ezt meg tudja oldani. De már volt olyan eset is, hogy ott már egyből a ház vagy a lakás tervezésekor jöttek el ide, és azt mondták a belső építésznek, hogy akkor az 50-70 négyzetméter helyett elég a 25 négyzetméter edzőszobának, és akkor inkább legyen mondjuk mellette egy másik wellness szoba, a helyett, hogy egy nagy terem lenne sok eszközzel. Ez is előfordult, de természetesen a úgymond személyi edzőknél is most kezd felfedezésre kerülni a gép, mert nem versenytársat látnak benne, hanem egy segédet. Azáltal, hogy a gép segít a súlyoknak a meghatározásában, számolja az ismétlés számot, és a szüneteket méri. Tulajdonképpen a személyi edzőnek ezáltal a szakmai munkára kell csak koncentrálnia, a munka helyességére, és nem kell az idézőjelben rabszolga munkát elvégeznie. Ebbe tud segíteni. És miután ennek a gépnek a logikája annyiban más a hagyományos edzőgépekhez képest, hogy itt mindenkinek saját profilja van, és ezáltal tudja a gép, hogy kidolgozik rajta, és tud neki egyéni javaslatokat tenni a súlyokhoz. Itt tudnak ketten is dolgozni egyszerre, ilyen esetekben a sorozatok között nem szünetet mér, hanem amíg az egyik dolgozik, addig pihen a másik, és egy nagyon érdekes dinamikája tud lenni ilyenkor az edzésnek, mert két korban és nemtől független ember tud úgy együtt edzeni, hogy nem kell állandóan a súlyokat pakolni, hiszen digitálisan váltja a terhelést a gép. Tehát én megint csak az otthoni példámat tudom mondani, hogy a kislányommal tudok úgy együtt edzeni, hogy én valamit csinálok mondjuk 50 kilóval, ő 8 kilóval, és egy ilyenfajta minőségi idő együtt töltés, ez nem lenne lehetséges például egy hagyományos gép esetében. De ez férj-feleség, és egyébként ami nagyon érdekes, hogy nagyon sok megkeresésünk van fiatal házasoknál, ahol most született például gyerek, anyuka még otthon van, de már szeretne visszatérni idézőjelbe az élők közé, és akkor otthon le tud úgy edzeni, hogy mellette még szemkontaktust is tud tartani esetleg a gyerekkel. Úgyhogy ezek, azt gondolom, hogy ezek egy ilyen funkcionális előnyei. De az előző gondolatmenetedre, a technikai előnyökre visszatérve, és arra, hogy egy ilyen fejlesztés az miben tudja segíteni a felhasználót, ott azt gondolom, hogy szakmai oldalról az egy nagyon érdekes dolog, hogy a hagyományos gravitációs súlynak a szimulálása mellett változó terhelést is tud adni a gép, és ez mind az úgynevezett láncüzemmódban, mind pedig excentrikus módban, bármelyik gyakorlat közben. És ugye nagyon fontos, hogy egy adott feladatot, hogyha az ember folyamatosan mindig csak ugyanazt csinálja, akkor az izom van olyan okos, hogy megtanulja, és egyszerűen megakad a fejlődés, mert mindig ugyanazt kell csinálnia. Itt viszont ezeknek az üzemmódoknak is köszönhetően színesek tudnak maradni, és olyan ingereket kap az izom, amivel a fejlődés intenzívebb tud lenni. Tehát most, hogy egyszerűen mindig a bicepszel szokták ezt valahogy szimbolizálni, tehát hogyha én magam felé húzom a súlyt, az egy koncentrikus terhelés, hogyha magamtól lefelé engedem aktívan, az excentrikus, ugye erre értetted.
említetted. Nyilván van izometriás, tehát hogyha mondjuk olyan eszközzel dolgozom, ahol az izom megfeszül, de nem tudom megmozdítani. Esetünkben itt a koncentrikus-excentrikussal tud játszani a gép, igény szerint. Jól értem? Igen, négy üzemmód van. Az egyik az a hagyományos üzemmód, mint hogyha gravitációs súlyt emelnél. A másik, igen, ez amikor, ha mondjuk a bicepsnél maradunk, akkor az izomnak a rövidülő fázisában ad plusz terhelést, és itt mondjuk egy gumiszalaghoz képest az lehet egy előny, hogy én tudom meghatározni, hogy hány kilótól hány kilóig változzon annál a mozdulatnál. Tehát nagyon precízen állítható. És ugyanez ugye akkor is, amikor az izom nyúló fázisába kerülünk, de van még egy negyedik olyan üzemmód, amit úgy hívunk, hogy állandó sebesség. Ennek az a lényege, hogy az adott gyakorlatnál az eszköz az egy állandó sebességgel mozog, és teljesen mindegy, hogy milyen erővel húzza az illető. Itt ugye az a fontos, hogy végig tónusban legyen az izom, és végig megfeszített állapotban ne legyen repülő fázisa a gyakorlatnak. Ugye beszéltünk, a beszélgetésünknek egy jelentős része a felvétel előtt is megtörtént már, és ott azért beszélgettünk arról, mondjuk az edzés gyakoriság. És akkor ugye arról is kicsit beszéltünk, hogy ha bár nagyon jó, hogyha valaki eljár edzeni heti 2-3-szor edzőterembe, és ott úgynevezett rezisztencia, tehát erőedzést végez, de hogy evolúciósan mégiscsak az ember arra van tervezve, hogy minden nap, és egyébként meg gyakran mozogjon. És ez a gyakran azt jelenti, hogy akár ilyen 20-30 perces edzések, de akkor akár minden nap, és ugye ezt hívjuk úgy, hogy magas frekvenciájú edzés, tehát hogy nagy gyakorisággal edzünk, és nem az történik, hogy mondjuk 2 órát edzek hétfőn, aztán 2 napig nem edzek, mert annyira legyilkoláztam magam az edzés során. Itt te hogy látod, mert akkor ezek szerintem már ezt elég régóta használod, hogy ezek a 20 perces, 30 perces, nevezzük mini edzéseknek, mert valójában azok akár napi szinten ezeket mennyire részesíted ma már előnyben? Én mindenképpen ennek a hatását érzem saját magamon is. Tehát nekem is vannak olyan hónapok, amikor a munka miatt nem jut idő egyszerűen annyi edzésre, amennyit szeretnék, és attól is függően, hogy éppen milyen állapotban van az ember, ugye nem lehet túl tolni sem az edzést, mert annak meg más károsodásai is lesznek. És éppen ezért abban is sokat tud segíteni, hogyha valaki elindul, akkor csak egy negyed órát, 20 percet, de kényelmesen, komfortosan tud edzeni, és ahol kap egy olyan jó endorfin pulzust, ami átlöki azon, hogy akkor az a negyed óra, 20 perc az egyre hosszabb legyen, és utána szépen felépül ez a vonal. Az a legrosszabb eset, amikor valaki túl sokat szeretne egyszerre, és abból általában nincs is jó szájíz, és az nagyon rövid idő alatt meg is szakad. Ez a tipikus ugye az újévi első-második edzések, amikor na most mindent bele, és akkor az első nap még tele van az edzőterem, és aztán nagyon hamar azok a divat edzésre járók, azok el is kopnak. Tehát én mindig azt mondom, hogy a fokozatosság az mindenhol nagyon fontos, és az, ha valami kéznél van, és otthon akár bármikor használható, az nagyon sokat tud ebben a kérdésben segíteni. Én mindig azt láttam, ez igaz a kettlebellre is, ez igaz a kacura is, valószínűleg erre is igaz, erre a szisztémára is igaz, hogy igazából akkor érted meg nagyon jól, ha kipróbálod. A kérdésem az, és hát nyilván itt jön a szégyentelen reklámozás része, hogyha mondjuk bejönnek hozzátok, akkor van-e arra mód, hogy ne csak nézegesse az eszközt, ami önmagában esztétikus, hanem mondjuk azt mondjátok, hogy persze itt van egy 10 perc, próbálni különféle gyakorlatokban, és aztán nézzük meg, hogy érzed magad a hatására. Persze, hogy bejöhetnek, ezért készítettük, vagy nyitottuk meg a bemutatott termünket. Ez egy annyira új világ az edzésben, hogy teljesen természetes, hogy mindenki ezt szeretné kipróbálni. Kevés olyan bolond van jó értelemben, mint én, hogy vakon megrendeli, és aztán lesz, ami lesz. Ugye egyrészt említetted az árát a gépnek, ami közel 2 millió forint, és ha valaki ennyi pénzt kiad, akkor érthetően ki szeretné próbálni. De ami nagyon érdekes, hogy a legtöbb telefonhívás után én csak bejövök egy negyed órára, és utána kipróbálom, és megyek is tovább. 3-4 óra, 1 óra szokott lenni ez a játék az elején. Tehát amíg ezeket a funkciókat végigpróbálja,
ahogy a különböző gyakorlatokat kipróbálja, hogy egy fekvenyomás, egy triceps vagy egy evezés az hogyan zajlik ezen a gépen, és ez a 3-4 óra, 1 óra ez így pikpakkel repül, mert ez egy játék tulajdonképpen, csak aztán ez a játék az edzéssel válik tartalmassá és komolyá, úgyhogy igen, azért csináltuk a termet, hogy ezt a lehetőséget biztosítjuk, és magától értetődik, hogy egy ilyen új világot meg kell tapasztalni. Bemutató termünkben pedig várunk titeket is, gyertek el, próbáljátok ki, érezzétek meg a digitális súlyoknak a világát, várunk szeretettel, azonban fontos, hogy előre egy telefonon egyeztetett időpontba gyertek, hogy veletek tudjunk személyesen foglalkozni.